Ja, hogy... Ja. Táncórát is lehet. Amikor forgattuk a Markit 1897-es videómat, akkor a piacozás olyan izgalmas volt, hogy arra gondoltuk az operatőrömmel, hogy egy külön részt dedikálunk erre, mert nem volt szívünk kivágni azokat a jeleneteket. Most ezeket mutatom be nektek. Nagyon sokan követitek a tartalmaimat, és sokan szeretitek is, viszont nagy részletek még továbbra sem követtétek be egyik platformomat se. Ha szeretnéd te is támogatni a munkámat, akkor kérlek, hogy nyomd meg a like és bekövetés gombot. Ennek nagyon fogok örülni. Köszönöm! Azt sajnálom igazából, hogy annyira messze lakom a piacoktól, hogy általában online vagy nagy boltokban vásárolok, de amúgy, ha tudnék, akkor minden nap piacoznék, mert olyan alapanyagokat lehet itt beszerezni, amit tényleg az én főzéseimnél ritkán találok egy rendes vagy normális hentesnél. Bevallom őszintén, hogy az egyik pulthoz direkt el akartam jönni, mert a gyermekágyas időszakomban innen tudtunk szerezni marha íncsomagot, ami egy igazi kuriózum és kollagénbomba az ázsiai gasztronómiában. Többek között a receptjeim között található egy vörös szószos marhaín, és ebből lehet leves, ragút, mindenfélét csinálni. Nézzük! Már látom is amúgy az alapanyagot, amit szeretek. Ja, igen, mondja. Nem őt kerestem, de ő is elég egzotikus. Őt hogy hívják? Antonio. Ó, azt hallottam, azt csiripelték a madarak, hogy lehet marhaín kapni itt. Önmagában. Igen. Nem a húsrészek, hanem mint főszereplő. Látjátok? Ja. Így. De azt mondd meg kérlek nekem, hogy Magyarországon mit kezdenek ezzel az alapanyaggal? Hát, ha elárulom, lehet, hogy meg kell öljek valakit. Figyelj ide! Össze van vágva, meg van főzve, a gulyás, leves. Na, akkor Magyarországon is leves főztök ebből? Kommentbe ti is írjatok receptek erről, mert én csak kínaiban tudom ezt megfőzni. A legjobb dolog a világon ebben, egy éjszakás kaland. Este 6-kor fölrakod, Igen? vasárnap reggel fölébredsz, meg van főve, egy tepsi, kirakod szépen, egy másik tepsi lesúlyozva, Igen? kihűl egy fél óra, föl És ilyen van vágva, kocsonyás lesz? Ne? Micsoda? Igen, hát kollagén. vágod, és kirántani. Persze a rántás, mind lepődök meg, mindent is meg kell rántani, ki kell rántani. Mondom, gulyáslevesbe, egy pörköltbe, egy húslevesbe. Egyszer eljövök hozzád főzni, jó? Megtanítasz? Beszélj meg a feleségemmel. Szia! Na szóval nekem is vannak receptjeim ezzel, nagyon-nagyon finom és egészséges, sőt, Ázsiában elég drága alapanyag is, szóval itt Magyarországon jó áron is lehet kapni. És a drága? Muzsika szó, ez az első fröccs. Van fülecske? Jó, itt van! Ugye a receptkönyvemben van malacfülből saláta is, az is ugye abálva, fűszerezve, nem nyersen fogyasztjuk, de nagyon jó. Kisköröm. Üdvözlöm! Jó napot! Na, a legjobb. Megcsinál ez a finom csípős szósszal. Igen, igen. És ugye keresztben metszük, és olyan szép kis mintázata van a fülnek, hogy fel se ismerhető, hogyha mondjuk kicsit óckodná attól, hogy fület eszel. A kínai disznófül salátában nem is látod egyáltalán, hogy fül lenne. Hát még ilyeneket. Ja, hogy... Ja! Táncórát is lehet. I love you, Budapest! Ugye? Köszönöm szépen! Szóval Ez Budapest. Ez abszolút nem a reklámnak helye, csak azt mondom, hogy ha szeretnétek egy kis egzotikus alapanyagot, akkor itt a Mr. Hentesnél lehet kapni. Sok receptem van, hogy hogyan kell ezeket megfőzni, nyugodtan gyertek ide, de nézzünk tovább, mert még szerintem tudok vadászni elég jó egzotikus dolgokat itt.
Még szerettem volna valamit találni, mert hogy tudom, hogy itt a csardokban valamelyik hentesnél található, és pont megláttam itt a diszplében, középső soron, itt a csarnok végénél 100 rétű pacal. Nem tudom, hogy láttátok-e már a pacal saláta receptemet, de ott beszéltem erről, hogy a 100 rétű pacal az egy másik gyomra a marhának, és míg Magyarországon pacalpöriben a mékas pacalt használjátok, mi Kínában nagyon gyakran a hotpothoz, illetve a salátához ezt a 100 rétű pacalt használjuk, amit igazából csak blansírozni kell, és egy nagyon jó szecsuálni mártást tudok összekeverni hozzá, és ilyen finom. Sertés orr, nem is tudtam, hogy lehet külön kapni. Lehet, hogy főznöm kéne valamit vele? A szélső soron az egyik zöldségesnél találtam hurmát. Van más neve is. Kaki. Nem kaki, kaki. Vannak benne ilyen kis porcos részek, és amikor kicsi voltam, akkor anyukám úgy magyarázta el, hogy vannak kis nyelvecskék benne, és ahogy eszed, olyan jó, egy kis ilyen textúra, csere van a gyümölcsön belül. Ismeritek ezt a gyümölcsöt? Ez a szalokkapálmának a gyümölcse. Annyira jó, olyan, tényleg olyan, mint a sárkánynak a bőre, mintha tapogattam volna sárkány életemben. Vagy a kígyónak. És akkor így lehámozod, lehámozod, és így megfogod így a bőrét. Aha. Tényleg olyan a hatása, mint a kígyóbőrnek. És mi a neve még egyszer? Úgy hívják, hogy snake fruit, vagy kígyógyümölcs. Aha. Vagy szalokka. Ja, ez a kígyó, ez nem a sárkánygyümölcs, mert ott látom a sárkánygyümölcsöt, akkor ez kígyógyümölcsnek igen, mondjuk Kínában, Magyarországon vagyunk éppen. Kígyógyümölcs, igen. Kígyógyümölcs, nagyon jó. Szerintem veszek egy párat, mert ezt nem ismertem egyáltalán. Ez nagyon jó. Ezt ismertem, viszont ennek mi is a neve magyarul? Ennek az a neve, hogy rambután. Rambután. Így néz ki a belseje. Igen. Kicsit olyan, mint a licsi lenne. Igen. Nem tudom, ismeritek a licsit, igen. Úgy nevezni, hogy a hamis licsi. Csak mondom, hogy itt meg ez a licsi. És akkor még van hozzá még egy dolog. Na, itt van ez a 3 tebbégyekezet. Igen. Na, a lényeg az, ez a licsi. Igen. A rambután a hamis licsinek szokták nevezni, és ez pedig a longen úgy hívják. Longan. Receptemben, a gyermekágyas receptben longan, szárított longan is van, kínai gyógyászatban, de ez most friss longan. Szélső soron itt a A23-asnál igazi egzotikus gyümölcsöket, sőt mondom, hogy a dél-kelet-ázsiai gyümölcsök nagy része itt megtalálom. Mindjárt vásárolok, nagyon izgatott vagyok. A bútfekete citrom, ez nagyon jó lekvárokhoz, nagyon jó olajokhoz, mert ezt fűszerként szokták használni. Hogy nem is kell meghámozni, meg kell hámozni? Aha. Meghámozzák, és olyan olajokba beleteszik, mert nagyon jó fűszernek is. Akkor szokták használni desszertekhez, pudingokhoz. Tényleg. És amikor meg van hámozva, és akkor ennek ilyen fehér a belső, mert ennek nincs leve, aha, akkor így natur szokták úgy csinálni, hogy mondjuk van ilyen citromos lekvár, vagy mangós, vagy ilyen mangós gyömbéres lekvár. Igen. És így, mint a sűrűkrumplit a ketchupba, úgy tudnám mondani, így belemártják, és natur eszik, és akkor ez egy ilyen íz orgán. Te tudsz főzni? Elég jó. Úgy hallom, hogy jól tudsz főzni, igen. Na, őszintén szóval én ezzel még soha nem főztem, de most nagyon izgatott lettem, hogy ebből is majd csináljak valamilyen receptet. Látom, papaja is van, ugye sokat beszéltem arról, hogy gyermekágy idején a papaja az tejserkentő hatású, papaját is lehet itt kapni. Most már tényleg megmutatom a sárkánygyümölcsöt is. Igen. Ez a fehér húsú, ugye? Ez piros húsú. Ja, van piros húsú, de vannak fehér húsúak is. Ennek ilyen gömbölyűbb, az általában piros szokott. Aha. Ebből csak a csokit. Igen. Annyira nem menjünk bele, olyan távlatokba. A lényeg az, ezt naturally szokták fogyasztani, úgyhogy így ketté vágják. És akkor ilyen fehér a belső, mint itt a fényképen. Aha, aha. Szokták enni úgy, hogy naturba, akkor ez a fehér kis réteg rajta édes, és a kakaóban meg ugyebár keserni, de nagyon finom. Aztán úgy szokták csinálni, hogy megpirítják, és akkor szokták enni a natur kakaóbabot. Aha. De a csokifőzéshez is ugyebár ezt használják, de az már egy bonyolult. Az igen, sokkal, igen. Úgyhogy ez egy... De ennek, amikor eszed, akkor van ilyen csokoládéra hajló íze? Igen, van.
Na ki látott már élőben ilyen gyümölcsöt? Gyümölcs, nem? Attól még. Az A23-astól továbbjövve itt vagyok a A15-nél, ahol is felfedeztem néhány nagyon jó kis egzotikus gombát. Ugye gyógyító receptek könyvemben sok gomba receptről beszélek. Itt van friss shiitake gomba, de az nem is elég egzotikus már nektek, de találkoztatok már süngombával, gyönyörű, gyönyörű, és ugye sokszor vannak receptjeinkben az ördögszekérgomba, ami nagyon jó húspótló, egy jó bókos kajában egy ördögszekérgombának a textúrája olyan, mintha hús lenne, nagyon-nagyon finom. Rántottnak csináltam, nagyon finom. Igen? Süngombát. Kirántva? Kirántva, a lányom Amerikában találta, Igen. és mondom, akkor én is kipróbálom, befeljük. És akkor ez belül mi? Sok a puhába? Nagyon jó, kipróbálom, köszönöm szépen. Szóval, hogyha a gomba receptet készültök, akkor érdemes ide az A15-öshöz jönni, mert inkább az a probléma, hogy túl nagy a választék, és nehéz eldönteni, hogy melyiket válasszuk. Akik követnek már egy ideje, ez már nem annyira egzotikus, de például itt lehet frissen kínai kelt kapni, pakcsoly, van koriander, gyömbér, hiszen az a különbség, hogy a nagy áruházakhoz képest sokkal frissebben lehet. Itt az A8-asnál találtam őt. P2/2, itt a csarnok szélső soron van egy külön stand fűszerekkel, és a tulaj elmondása szerint ők külön őrlik és készítik el a fűszereket, valamint vannak olyan fűszermixek is, amelyek jók egy fúziós ételhez, ezekből fogok mindjárt kóstolni. Gránát alma só. Oh yeah! And after main, you will feel garlicky. Először jön a sónak az íze, de utólag megjön egy kis fukhagyma és ilyen kis savasabb, savanykásabb íz is. De ez a B római 2-es számmal, B2/2-es számnál csak fűszerek vannak. Itt az az érdekes, hogy amellett vannak a nagyon hagyományos fűszerek, hogy piros paprika, currypor, vannak nagyon jó kis chili pelyhek, illetve kurkuma, csillagányisuk is van, de mondták, hogy tegnap valaki megvásárolta az egészet, gondolom ázsiai vette. Gyömbérből lehet gyömbérport is kapni, illetve az egyik kedvencem a kömény, és egész kömény is van, ami ugye egy jó kis saslikhoz, nagyon bárány saslikhoz tökéletes választás. Jó, azért csilit tesztelem, hogy mennyire csípős. Persze, származási ország Magyarország. 10-es skálán nekem egy 4-es. Azt mondja az úr, hogy ez csípősebb. Előbb egy 4-es. Aha. Utána ez már egy 6-os, 7-es, de elsőre inkább piros paprikának tűnt, de most ez üt. Is this Hungarian as well? Jó, ilyen magyar chili is van, nem csak Szechuanban. Akik már régóta követtek, tudjátok, hogy ez nem lesz annyira egzotikus nekem, mert a snack kóstolós videómban is bemutattam vákuumozott formájában. Kacsaláb és kacsafejet lehet külön kapni frissen itt a C5/4-es stannál, gyönyörű kivitelezésben, és csirkelábak is vannak. Hát csirkeláb azért a magyar gasztronómiában is nagyon gyakran előfordul, de kollagénbomba nagyon jól lehet ragukban, levesekben, és így kifejezetten friss és jól néz ki. Annyira imádom, hogy van élet. Ezt szeretem a piacozásban. Kicsit meghatódva távozom innen a piacról, mert olyan, nem tudom, nekem egy ilyen utazás volt ez az egész. Meséltek, az árusok tanítottak engem, találkoztam egy bácsival, aki receptet osztott meg, rántott sünggomba. Na, ezt ki kell, hogy próbáljam. Csodálatos érzés volt, és szerintem ez a szépsége a piacozásnak, hogy amellett, hogy vásárlunk,
hallgatunk zenét, és találkozunk érdekesebbnél érdekesebb emberekkel, és alapanyagokkal is. Köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem, hogy tudtam nektek is bemutatni néhány érdekességet. Kövessetek be YouTube-on, Instagramon, TikTokon és Facebookon, és kérlek, hogy ha szeretitek a tartalmaimat, akkor egy lájkkal, követéssel és egy kommenttel tudjátok segíteni a munkámat is. Sziasztok!